Hát nem sokkal szebb, ilyen ízösen beszélek. Ezt most ne vedd fel. Szarnak hoztad. Nézd meg, bíráskodsz felette! Jaj, ne nézzétek a fenekemet! Most megmutatjuk nektek a NASA világát, Miami nyüzsgését, Szent Augustin különleges hangulatát és azt a titkos helyet, ahol Vas Albert elrejtőzött a világ elől. Megérkeztünk ide Szent Augustinnak a belvárosába, itt parkoltunk le az utcán, 2,50-be kerül per óra a parkolás, és rengeteg ilyen kiülős hely van itt, köztük ez az ír pub, ahova majd be fogunk menni, és megiszunk egy csapolt cidert, na de előtte nézzük meg a várost. Milyen kis hangulatos hely van, élő gitárzenével, marha jó. Nézzétek meg, milyen gyönyörű ez a belváros rész, gyönyörű kis utcákkal, hiszen Szent Augustin egy nagyon különleges város, mivel nagyon nagy történelemmel rendelkezik, és ez a legeurópaibb eredetű, legrégebben lakott amerikai település. Florida északkeleti partján található a település, és még spanyol hódítók alapították 1565-ben, és átvészelte az éhínséget, az indiánok invázióját, és a mai napig virágzik, gyönyörű szép. Nagyon tetszik ez a sok bár élő zenével, mindegyik csak úgy hívogat minket, hogy gyertek, üljetek be és egyatok valamit. Én megint éhes vagyok, ez az egyik, a másik pedig, hogy az amerikai árakhoz képest egy szendvics mondjuk itt 20-ba kerül, $20. Egy tengeri erkentyű szendvics, legalább kétszer olyan drága, hanem 3-szor, mint máshol. Nézzétek csak, mit találtunk, egy muzikparkot, egy zenei parkot, és halljátok, szól megint a gitárral, a country zene, hiszen régi floridai hangulatot így próbálnak meg létrehozni, hogy ilyen jó kis zenéket játszanak élőben, és itt megtalálható, hogy melyik nap hány órakor éppen melyik együttes játszik. Tartanak itt a kicsiknek és a nagyoknak is különböző túrákat a városban, nem csak városnéző kisvonattal lehet körbe menni, hanem van kincskeresés és egy kalózbácsival, vagy éppenséggel este kísértett túrára is lehet jelentkezni. Ez pedig itt az Egyesült Államok legrégebbi fából készült iskolai épülete 1930-as évekből. Ez pedig itt az Egyesült Államok legrégebbi kőből épült erődje. Mondhatjuk, hogy Szent Augustin a legek városa, hiszen ezt még a spanyolok építették a 17. században, és azóta itt átvészelte a spanyol, az angol és az amerikai időket is, és be lehet menni, körbe lehet járni az egész erődöt, fel lehet fedezni a bástyákat is. Nekünk európaiaknak ez annyira nem izgalmas, viszont hogyha titeket érdekelnek az erődök, akkor menjetek be ebbe a 17. századi erődbe, $15 kerül a felnőtt belépő, és nézzetek körül, akár családdal is. Az erőd a Matanzas folyónak a partjára épült, és ott hátul ömlik bele a Matanzas folyó az Észak-Atlanti óceánba. Hú, ez nagyon menő volt ez a kis zöld BMW, nagyon tetszik. Egy újabb történelmi épülethez érkeztünk, itt a sarkon van egy 1886-os drogéria. Megy a városba körbe egy vonat, egy kis vonat, amivel megmutatják nektek a nevezetességeket, elmesélik a történetüket, és múltkor, amikor itt a városba jártunk, akkor nem volt sok időn körülnézni, de viszont a Tomi beállt a vasút mögé, és meghallgathattuk a történetüket az épületeknek és az utcáknak. Persze nem mindet tudtuk meghallgatni, de egy-két történetre volt időnk. Pedig itt már a Flagler College, ami egy felsőoktatási intézmény,
mai napig működik. Henry Morrison Flaglerről kapta a nevét, aki egy ismert gazdag iparmágnes volt, és jelentős ipari és vasútfejlesztéseket finanszírozott itt Floridában. A legjelentősebb épülete a Ponce de Leon Hall, ami egy luxusszállodának az épülete volt, most jelenleg a kampusznak az épületéhez tartozik. Itt a Leitner Múzeum, ezt is Henry Morrison Flagler építette. Régen ez volt az Alcazar luxus hotelnek az épülete, ma múzeumként működik, amit 1946-ban alapítottak, a hotelt pedig 1888-ban építették. Hát akkor nézzük meg, hogy mi ez. Ez egy régi Ford. Úristen, nézzétek! Itt van a Kurblinak a nyílása, ez Kurblival indul még ez az autó. Úristen! És akkor most irány az új szállásunkra, a Daytona Beachre, és most ott fogunk eltölteni egy kis időt. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile. Megérkeztünk Daytona Beachre, a szállásunkra, és idefele jövet azt láttuk, hogy eléggé hullámzik az óceán, meg fújta a szél a homokot, meg a vizet, és hát fürdeni most nem fogunk, szerintem. Pedig fürdőruhát ezt azért hoztam. Mit nézem? Mosószer is. Most már becsekkoltunk. Előttünk elég fura emberek voltak. Zokniba jött ki, zokniba szállt ki, a sofőr pedig csirkelábat húzott, és szőrös csirkeláb volt rajta. Na milyen a szoba? Konyha, látni? Oda néz! Akár melyik hotelba jövünk be, légkondi megy, de 16 fok van. Hello! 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 Most egy olyan szállást választottunk, ami árérték arányban jó volt. Mindig figyeljétek ti is az értékeléseket, hogyha esetleg a Bookingon nézitek. Ugye mondtuk, hogy mi a Marriottnál szoktunk, de most ott nem volt olcsó, így itt foglaltunk egy olyat, ahol van konyha is, és tudunk ma garnélást-tésztát főzni a te kívánságodra. Most voltunk bevásárolni, vettünk pár dolgot, voltunk a Publixba, az a kedvenc áruházunk, ott találtuk meg eddig mindig a számunkra legjobb, a legmegfelelőbb termékeket, úgyhogy azt nagyon ajánljuk. Vegyes a felhozatal, vettünk európai és amerikai dolgokat, de mindenből kiválasztottuk tényleg a legjobb minőséget, de ebben majd egy másik videóban ki fogunk térni. És ami a legjobb, ami mindig tetszik nekünk, hogy mikor bemegyünk a liquor shopba, ugye tudják, hogy liquor shopból jössz ki, de mégis egy ilyen papírzacskóba teszik bele neked az alkoholt, hogy minden nagyon diszkrét maradhasson. És már nagyon odafigyelünk arra is, hogy a víz is jó legyen, amit iszunk, mert a legtöbbször itt a víznek ilyen kicsit műanyag íze van, legalábbis azoknak, amik olcsóbbak. De most például találtuk ezt a vizet, ennek jó íze van, és még kipróbáltunk egy Tennessee forrásvizet, és annak is nagyon jó íze van. Azokat majd bevágom ide a videóba. Itt vagyunk Astor közelébe, és útközben megláttuk ezt a kirakodó vásárt. Ilyet még nem láttunk itt, úgyhogy nézzük meg, milyen érdekes dolgok vannak itt. Mindenféle színes sastól elkezdve a pásztorokon át, minden van itt, gyertek! Igen, nem csak ott elő voltak dolgok, hanem ott hátul is. Ez egy nagy, hatalmas terület. Még mindig itt vagyunk, a szobrokat nézzük. Vannak nagyon gicsesek is, amit
biztos, hogy nem vennék meg. A legtöbb dolog amúgy kertbe való, és itt hátul vannak fából készült dolgok, hogyha valami kicsit találnánk, amit a bőrünkbe haza tudunk vinni, az tök jó lenne. Itt belül a sátor alatt vannak ezek a fa dolgok, van például egy ilyen pad, akkor rendes étkező asztalkészlet, nézzétek meg, ezek nagyon szépek, és nagyon strapabíróak. Mindegyik le van kezelve már, az óriás családnak is van egy kis nappaliba való székkészlete. Jaj! Ne nézzétek a fenekemet! Ugye ilyen szép kerek? Jó, mi? Ilyen hülye székek is vannak itt. Nekem ezek a postaládák nagyon tetszenek, és ezt így mindig ki akartam próbálni. És amúgy nekem ezek a tengeri vagy óceános dolgok tetszenek a legjobban, például ez a delfines, meg ez a teknősös. Hogyha ilyen csecsebecsékre vágytok, akkor itt Barberville-ben megtaláljátok. Megérkeztünk Astorba, ami egy kis község itt Floridában, és mindjárt megmutatjuk nektek azt, hogy miért különleges ez nekünk, magyaroknak. Ebben a kis községben töltötte Vas Albert élete jelentős részét. Ugye ő egy erdélyi származású író és költő volt, aki 1952-től itt az Egyesült Államokban keresett menedéket. Írásaiban sokszor említette Magyarországot, és rengetegszer írt az Egyesült Államokról, illetve erről a környékről, ahol ő élt. És miért is telepedett le itt? Hát azért, mert itt van a természet közelsége, nyugalom volt, ki tudott bontakozni, és nyugodtan tudott írni. Ezt az országot tekintette ő második hazájának, hiszen az amerikaiak befogadták őt, mikor menekülnie kellett. Elmesélte azt is, hogy itt egy farmon dolgozott, ugye a közelben, és rengetegszer írt erről a folyóról, ez a St. John folyó. Imádott ide lejárni, horgászni, és csak egyszerűen csodálni a természetet, mert így jött az ihlet, így születtek meg azok a jó kis írásai. Itt nincs benne az a stressz az emberbe, nincsenek rohanó hétköznapok, és önmaga tudott lenni. Most pedig menjünk el, és keressük meg a sírját is. Say something, anything. Megérkeztünk ide Astor Parkba, itt van a temető, és látjátok, hogy milyen természetközeli. Itt vannak a madárkák, itt csipegetnek a temető mellett. Gyere! Let me stand on this land and be ashamed. Most pedig akkor megkeressük a sírját Vas Albertnek. Elvileg ezen a részen kell, hogy legyen, úgyhogy menjünk. Most Vas Albert emlékhelyénél állunk, egy olyan író és költő előtt tisztelegve, akinek élete és művei mély nyomot hagytak a magyar irodalomban és kultúrában. 1908-ban született Erdélyben, Válaszúton, egy olyan vidéken, amely gazdag történelmi és kulturális örökségekkel bír, és amely mélyen befolyásolta írásait és világnézetét. Vas Albert élete viharos időszakon ment keresztül a II. Világháború után politikai változásokkal, amelyek miatt a családjával együtt elhagyta Európát, és az Egyesült Államokban, Floridában találta meg az új otthonát. Itt távol a szülőföldjétől folytatta írói pályáját, amely során számos regényt, novellát és verses kötetet alkotott, amelyekben gyakran foglalkozott az erdélyi magyarok sorsával, a természettel, a történelemmel és az emberi értékekkel. Műveiben visszatérő téma az igazság, a hűség, a szabadság és a szülőföld iránti mély szeretet. Vas Albert 1998-ban hunyt el, de öröksége tovább él írásaiban, amelyek nemzedékeket inspiráltak szerte a világon. Emléke előtt tisztelegve emlékezzünk rá, mint aki a híd volt Erdély és a nagyvilág, a múlt és a jelen között, és aki műveivel örök emléket állított azoknak az értékeknek, amelyeket élete során képviselt. Ha megfigyeltétek a táblát, akkor rá volt írva, hogy Count Albertként szerepelt, és a felesége pedig Counter. Az egyszerűen csak azért van, mert erdélyi származású, nemes családból származott, tehát gróf és grófné. Promesas son nada más que solo palabras y
si no las cumples, se van a desvanecer. Algún día volverás, tú al lado mío, y yo de testigo. Vamos 1, 2, 3, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Vamos 1, 2, 3, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Szóval most megérkeztünk így naplementére a Crystal Riverhöz, és hát megkérdezzük, hát ha még szerencsénk van, hogy tudunk-e bérelni egy kis csónakot. Itt most nem volt szerencsénk, ők már pakolnak el, de most elmegyünk egy másik helyre. Hát sajnos bérlésre már nincs lehetőség. 4:30 elmúlt, 5-kor bezár mindenki, és összepakolják a cuccukat már, és itt hagyják a pírt, ugye ezt a mólót. De hogyha hamarabb jöttünk volna, vagy hamarabb értünk volna ide, akkor erre is lett volna lehetőségünk, de így is egy szép kerek napunk volt, és tudunk gyönyörködni ebben a gyönyörű szép naplementében. Kicsit sétálunk a városba, ugye ez a város, az a város neve, hogy Crystal River, a folyóról meg a tóról kapta a nevét, kristálytiszta vize van, és imádnak itt lenni lamantinok vagy menetik, imádnak benne fürdeni, ide jönnek a téli hónapokra, mert meleg. Ez a város, ez az egész város a turizmusra épül, meg a lamantinokra. De mi szerencsések vagyunk, hiszen már láttuk őket, most itt egyet se láttunk. Ugye volt egy előző videó, ahol ugyancsak össze voltak gyűlve, mert megfelelő hőmérsékletű volt a víz, de akkor is most olyan jó itt a naplementébe sétálni, ezt nagyon szeretjük, és kellemes idő van, itt nem fúj a szél, 25 fok, és élvezzük. Srácok, akkor el is telt ez a mai napunk is, rengeteg élménnyel gazdagodtunk ma is. Most indulunk vissza, mert egy hosszú út vár ránk. Legutóbb a Houstoni űrközpontban voltunk, akkor azt néztük meg, hol képzik ki az űrhajósokat, most pedig azt nézzük meg, hogy honnan lövik ki őket. Bejöttünk és megyünk is már a busztúrára, oda kell bemenni, onnan fog indulni 10 perc múlva, reméljük, hogy még fel tudunk huppanni. Ugye több helyen olvastuk, hogy érdemes ezzel kezdeni, hisz körbevisznek az egész komplexumon, és akkor utána egyesével fel fogjuk fedezni a helyeket. Minket körbe nem olyan nyitott vonat, mint Houstonban, hanem egy zárt, hatalmas nagy. Tudjátok, mint itt Amerikában, ezek a bizonyos szürke kutyák, a Greyhoundok. Mi mielőtt ide bejöttünk a Kennedy Space Centerbe, megvásároltuk online a jegyet, mivel jóval olcsóbb úgy, és letöltöttük a hivatalos applikációt, hogy mindig online lehessen nézni, hogy merre tudunk menni, van interaktív térkép is. Megálltunk az Apollo Artemis épületénél, és itt fogunk most körülnézni, amíg a többiek bent vannak, mi a külső részekkel kezdjük. És a rakéta kilövéseket pedig innen az Apollo Artemis épületétől szokták nézni, ezekről a bűnékről, nem csak ez az egy van, hanem ott a hátsó részen van még nagyon sok, és ott van a kilövőállomás, oda szokták kivinni a VAB épületétől. Ez az az épület, ahol összeszerelik ezeket a rakétákat, és 3,5-szer elfér egymás mellett benne az Empire State Building, tehát el tudjátok képzelni, hogy milyen hatalmas méretek vannak, és oda 4,3 mérföld távolságra 7 óra alatt egy hatalmas nagy hordozó járművel, amiben 2700 lóerő van, hiszen V16-os dízelmotorok mozgatják, közel 1 mérföld/órás sebességgel, kicsivel több mint 7 óra alatt oda kijuttatják a rakétát, és onnan fogják kilőni. Gyertek, most kiviszünk titeket oda a másik oldalra is. Ott lehet látni azt az épületet, amiről beszéltem, és még elmondok egy-két érdekességet róla. Oda teljesen nem lehet kimenni, ott van hátul a nézőtér, és amögött van az a nagy épület, ahol összeállítják a rakétákat, és azt is elmondták nekünk, hogy van rajta egy amerikai zászló, aminek egyetlen csíkjába elfér egy egész busz, szóval el tudjátok képzelni, hogy milyen hatalmas nagy. Mielőtt ide kijöhettünk, megnéztünk bent 2 videót, az első holdra szállásról, hogy mennyi
kísérlet volt a Holdra szállásra, hogy versenyeztek egymással az amerikaiak és az oroszok, és végül az amerikaiaknak sikerült. Ezek a viták az Apollo küldetések körül alakultak ki, amik azt állítják, hogy az amerikai kormány és a NASA meghamisította az űrutazást, hogy megnyerje az űrversenyt a Szovjetunióval szemben. Az Apollo 11 küldetés és Neil Armstrong történelmi lépése a Holdon az emberi kitartás és innováció csúcspontját jelentette. Bár az interneten számos összeesküvés elmélet kering az űrutazás körül, fontos megjegyezni, hogy a tudományos közösség és a történelmi adatok egyértelműen alátámasztják az Apollo küldetések valódiságát. A Holdra szállás vitathatatlanul az emberi felfedezés egyik legnagyobb mérföldköve volt, amelyet széleskörű bizonyítékok és tanúvallomások támasztják alá, beleértve a küldetések során készült fotókat, videókat és a Holdról hozott kőzetmintákat is. Ennek a hatalmas teljesítménynek az elismerése nem csak a tudomány és a technológia előrehaladását ünnepli, hanem az emberi álmok és törekvések megvalósulását is. Tehát állíthatjuk, hogy a Holdra szállás valóban megtörtént. Hiszen most láthattuk az előbb ezeket a fotókat és videókat, minden dokumentáltak, nem csak az elbukásokat, hanem a valódi Holdra szállást is. Persze vannak még mindig szkeptikusok, akik azt állítják, hogy ezek sem voltak valódiak, és megrendezték, mert hogy mitől állt úgy az amerikai zászló a Holdon, vagy mitől volt ott lábnyom, de hát szkeptikusok mindig voltak, és lesznek is, úgyhogy ezzel kell tudni együtt élnünk, viszont az adatok és a tudomány ezt elfogadta, az emberek a Holdon jártak, és az Apollo 11 küldetés sikeres volt, és leszállt az a bizonyos sas a Holdon. Itt van mellettem egy Apollo rakéta, amilyet már Houstonban megnéztünk. Annak a felépítéséről részletes infókat a videóban találtok. Van itt több dolog, például beöltözhetsz asztronautának és fotó készülhet rólad, aztán van ajándékbolt itt, hogyha megfordulunk, akkor megismerkedhetünk még jobban az űrutazással. Ide rekonstruálták, hogy hogy nézett ki a Holdra szállás, ebben a nagy csarnoképületben itt az Apollo űrhajó, illetve rakéta alatt meg lehet ezt nézni, lehet látni a zászlót, hogy teljesen ki van feszítve, hiszen nem lobogott, ott nincs szél. Itt ez a kiállítás mutatja be azt a pillanatot, amikor a sas leszállt. És ezzel az egyterű járgánnyal vitték el a kilövésre az űrhajósokat. Rengeteg ugyanolyan dolog, illetve kiállítás van itt is Floridában, mint Houstonban. Ezeket mi átugorjuk, hiszen ezekről már beszéltünk, ezeket már megmutattuk nektek. Reméljük, hogy láttátok már azt a videónkat, és így tudjátok most követni az új felfedezéseinket itt Floridában, a Kennedy Space Központban. Még mindig az Apollo Artemis csarnokában vagyunk, és ez a hatalmas nagy ajtó mögött az Apollo 14-nek az űrkapszuláját tudjátok megtekinteni. Különböző űrruhák vannak még kiállítva, valamint ereklyék. Ezen az üzleten keresztül lehet visszamenni a buszhoz, lehet itt venni szuvenyírt, pólókat $25, sapkákat $30, aztán lehet venni zoknit, labdát, minden, amit megkívánsz. Látjátok, hogy milyen hatalmas ez a hordozó rakéta? Újabban már ilyenekkel lövik fel az űrhajókat. Ugye említettem nektek az előbb, hogy egy hatalmas nagy hordozó rakéta áll itt az épület előtt. Méghozzá azért, hiszen itt az épületben megismerhettük azt a hosszú folyamatot, ahogy a NASA tudósai kitalálták, hogy egy olyan űrsiklót szeretnének létrehozni, ami újra használható, ami embereket tud, ami árut tud az űrbe juttatni,
és ez volt az Atlantis űrsikló. 1985. október 3-án indult az első missziójára, részt vett a nemzetközi űrállomásnak az építésében, a Hubble űrteleszkópnak a karbantartásában, rengeteg embert juttatott fel a nemzetközi űrállomásra is. 2009-ben hajtották végre az utolsó missziót, ezzel jelezve, hogy lejárt a misszió, vége lett, és aztán 2011-ben itt a Kennedy Space űrközpontban, Floridában kiállították, és most mi is meg tudjuk nézni, hogy is nézett ki, mekkora volt, és hogy milyen érdekességek történtek még vele. Rengeteg kísérlet zajlott, hogy hogyan tudják létrehozni ezt az űrsiklót. Ez is nagyon érdekes volt, ahogy eljutottak erre a pontra. Egy repülőnek, félig rakétának kinéző valamit képzeljetek el, hiszen látjátok is. És az az érdekessége az egésznek, hogy ilyen pici szivacsokból, pici szivacs részekből tették össze a külsejét a járműnek, éghetetlen szélvédőket kapott, és úgy indul el a Földről, mint egy rakéta, és úgy érkezik vissza, mint egy repülő. Ettől lett újra használható, és több missziót is végrehajtottak az Atlantisszal. 30 missziót hajtottak végre, és aztán kiállították ugye itt a hátunk mögött, és az interaktív kiállítás keretében betekintést nyerhetünk a pilótafülkébe is. Gyertek! Helyet is lehet foglalni itt, és akkor lehet fotózkodni, és ki lehet próbálni, hogy mennyi mindent láttak akkor a pilóták. Az űrsiklón 3 ilyen hatalmas nagy hajtómű foglalt helyet, és ezen kívül volt még rajta kisebb hajtómű is, az űrben való mozgatását elősegítve. Egy ilyen hajtómű 2200 kN leadására volt képes, és a motor belsejében a folyékony, hideg nitrogén több mint 3300 Celsius fokos hőmérsékletre hevítette fel. Hogyha gyerekkel jöttök, akkor ezt ők is nagyon fogják élvezni, mert ez a kiállítás sokkal interaktívabb, mint a Houstoni. Itt látjátok, hogy van egy űrállomás, ahol például tudnak játszani. Itt például van még egy csúszda is, ahol a gyerekek le tudnak csúszni ide az alsó szintre. Ezen a részen pedig megtudhatjuk, hogy aludtak az asztronauták, hogyan ettek, és hogy mentek el WC-re. Nézzétek ezeket a hatalmas méreteket, föntről nem tűnt ekkorának az Atlantis, gyönyörű. És itt lehet igazán látni azt, hogy milyen kis apró részekből van összetéve az alja is, ami hőálló. Ez pedig itt az újabb Astrovan, ami az Atlantis űrsikló személyzetét szállította a kilövés előtt az űrhajóhoz. That means if something goes wrong now, you don't have enough fuel to abort back. I spoke too soon. See? That's what it's like in a training simulation. Műfogsorosoknak nem ajánlom, mert kieshet. Most jöttünk ki a szimulációról, nagyon jó volt, beálltunk egy sorba, és akkor mindenki szépen beballagott, és így rázkodtunk, egy teljes felszállást szimuláltak. Tomi elmondta, hogy műfogsorosoknak nem ajánlott, úgyhogy azok nem menjenek, meg akik nem bírják az ilyesmit. Aztán lehet itt venni jégkrémet, be lehet ülni egy kávézóba, itt, hogy most kijöttünk ugye az Atlantisnek az épületéből. Itt található meg a NASA-nak a legnagyobb űrtematikájú üzlete, szóval kikapcsolódásra, vásárlásra és családdal eltöltött időre is alkalmas ez a park. Ezért mondtam az előbb, hogy ez sokkal interaktívabb ez a floridai, mint a houstoni, szóval, hogyha választani kell, akkor inkább ezt válasszátok. Van itt rengeteg étterem, játszóház is a gyerekeknek, és hogyha megfordultok, itt van a shop, illetve egy ilyen tréning center is, ahol esetleg asztronautákkal is tudtok beszélni. Van egynapos, kétnapos jegy is, de van éves bérlet is. Ez itt a marsjáró, ez már volt a Marson, vannak rajta csomó kamerák, meg minden, meg lehet nézni, hogy mivel közlekedtek fent az űrben.
Az itt látható országok pedig részt vesznek a mai napig is a nemzetközi űrállomásnak az üzemeltetésében és az űrkutatásban is. Az Astronauta Training Centerbe csak foglalással lehet bemenni, úgyhogy most bemegyünk ide a Gateway-be, és van itt Starbucks is, mert itt az a minden. Ugye ott jöttünk be hátul, itt balra van a rakétapark, amit szintén meg lehet nézni. És akkor bejöttünk ide a Gateway-hez, ahol ugyancsak tematikus kiállítás van, a gyerekek, a kicsik és a nagyok megismerkedhetnek különböző anyagokkal, a Boeing, a SpaceX, a Starliner mit tettek hozzá, de mi is az a Gateway? A Gateway az az Artemis űrprogram keretein belül egy kiinduló pontként fog szolgálni, illetve szolgál az űrben, ahonnan a Mars expedíciókat, a Mars missziókat fogják végrehajtani. És ez pedig itt a kilövő állomás, a szállítóval, a hordozó rakétával, a toronnyal, ahonnan ugye felszáll, amit mutattunk nektek, ez 1/25-ös kicsinyítése annak a nagy kilövő állomásnak. Itt lehet igazán látni a méreteket, hogy 1/25-ös kicsinyítésben vagyunk mellette, de még így is jóval nagyobb, mint mi. Szóval ennyi volt a park, nekünk nagyon tetszett, mi már össze tudjuk a két parkot hasonlítani, és ez jobb volt, mint a Houstoni, nagyobb is és interaktívabb, de szerintem amit akartunk, megnéztünk. Sok ugyanolyan dolgot láttunk, mint ott, úgyhogy igen, elég volt, menjünk. De a napnak itt még nincs vége, most megyünk vissza az autóhoz, még a tömeg előtt, elmegyünk Orlandóba, elfoglaljuk a szállásunkat, utána választunk valami kaját, mert éhesek vagyunk, igaz? Éhes vagy? Jó, akkor menjünk. Vajon Slim Chicken fogunk ma is enni? Ez egy nagy rejtély. Nem biztos, szerintem nem. Majd meglátjuk. És akkor most pedig kijöttünk a Kennedy Space űrközpontból, itt a kifele vezető úton vagyunk már, és félre tereltek minket, de mindenkit, mert hoznak egy űrhajóhoz vagy űrrakétához tartozó alkatrészt, és most lehet, hogy ki fogunk szállni, és meg fogjuk azt is nézni, hiszen nem tudunk mit tenni, félre kellett állnunk ide a fűre. SpaceX-nek hozzák az egyik alkatrészét, mindjárt ide is fog érni, nézzétek meg! Music play, 'cause life is still mystery. Bent vagyunk most már Orlandóba, előbb voltunk az outletba, körülnéztünk, nem találtunk semmit. Ebből is látszik, hogy ilyen felkapott outletekben nem olyan jó menni, mert ott kicsit drágábbak a dolgok. Mi viszont már jó előre bevásároltunk, ugye, szerencsénk volt, és akkor ott ilyen $12 meg tudtuk venni a ilyen prémium boltokba a ruháinkat. Szóval igen, kíváncsiak voltunk, hogy milyen ez az outlet. Hát igazából nem csalódtunk, na, erre számítottunk, hogy nem lesz ott semmi, ami nekünk való, és leárazott. Most viszont itt vagyunk a Raising Cane's-nél, mert Slim Chicken az nincs. Beálltunk a sorba, és olyan nagy a sor, hogy a sheriff irányítja a sort, 2 sorba megyünk. Mit röhögsz? Hát csak azt röhögöm, hogy nem tudom hány mérföldes körzetben ez az egyetlen egy ilyen Raising Cane étterem van, és az történt, mint annak idején, mikor megnyitották Nevadába az In-N-Out-ot. Igen. Szóval ez van, 2 sorba megyünk, most várunk. Az épületbe esélytelen bemenni, mert fullon van, tehát ott is állnak előtte, és csak úgy engednek be, hogyha valaki kijön. És akkor gondoltuk, hogy most így a poén kedvéért beállunk ide, és akkor
kicsit amerikaiasodunk, úgymond. Kocsiból rendelünk. Ja, reméljük mindjárt sorra kerülünk. Már éhesség van. Megkaptuk a kajánkat, megkaptuk a piánkat, a jobb oldalon fizettek terminálon, mi a bal oldalon ott a kis ablaknál, és mindig, amikor ment át az úton a csaj, a jobb oldalnak odaadni, kitette a bóját, és akkor utána meg, amikor visszament, akkor beszedte, szóval így minden nagyon biztonságos volt, a sheriff is mondta, hogy ide álljál be, és akkor majd én fedezlek téged, majd később engedem rád az autót, szóval így minden nagyon ott volt. Az italunkat viszont elrontották, mert 2 limonádét rendeltünk, de 2 kólát kaptunk, a másiknak adták oda a mi rendelésünket, viszont nem az volt, hogy cseréljétek ki, hanem megtarthattuk, és még kaptunk pluszba 2 üdítőt is. Szóval tök jó fejek voltak. Gondoltuk, hogy Miamiban töltjük el az utolsó napjainkat, hiszen onnan fog majd indulni a repülőnk is. Az A1A nevezetű Scenic Highway-en, vagy ilyen nagyon szép útvonalon haladunk déli irányba, Miami felé, és rengeteg gyönyörű szép ház van itt, jövünk végig az óceánparton, látjátok, most is ide lejöttünk, mezitláb, meg fogjuk nézni mindjárt, hogy milyen a víz, elég hűvös szél fúj, még annak ellenére is, hogy 27-28 fok van, és nagyon erősen tűz a nap. Kevesen vannak itt lent a tengerparton, illetve akarom mondani óceánparton, és meg fogjuk nektek a napunk végén, és a holnapi nap folyamán is mutatni, hogy Miamiban nem minden a fény és a csillogás, nem mindenki a fényűző körülmények között, hanem egy kendőzetlen képet szeretnénk, egy teljes képet nektek átadni, hogy mi van a csillogás mögött, hiszen vannak olyanok, akik nem jó módban, nem jó körülmények között élnek, de ugye egy nagyvároshoz ez is hozzátartozik. Rengeteg ember költözött el Miami környékére, most mi itt vagyunk például a Jupiter Islanden, ahol az amerikai elnöknek is van egy ingatlanja, és egy golfklubja is. És Tiger Woodsnak is van itt egy ingatlanja, hiszen rengeteg golfklub van a környéken, mindenki rendben tartja az ingatlanját és környezetét, szépen előtte a portálja előtt mindenkinek le van vágva a fű, kertészek szorgosan dolgoznak, és szerintem ez így tökre rendben van, hogy nem az van, hogy az ott közterület, azzal nem foglalkozunk, hanem igenis, aki előtt ott van a gaz, az nyírja le. Nem csoda, hogy ide költöznek sokan, hiszen direkt erre az óceáni frontra építkeznek, ugye itt fönt végig vannak az ingatlanok, és ezt a gyönyörű szép kilátást élvezhetik a hét minden napján. Nem is kell bevenni, mert kijön hozzánk. Hú, azért ez nem meleg! Szerintem kellemes. Ez kellemes? Nekem igen, nekem kellemes. Ugye itt nagyon sok helyen vannak ezek a lagúnák, meg ezek a folyók, ahol itt az A1A nevezetű út is tulajdonképpen elválasztja egymástól a folyót, vagy ezt a lagúnát az óceántól, és ott nyugodt a víz, ott nagyon szeretnek a delfinek is oda bemenni, meg a lamantinok, ugye a vízitehenek, és ott lehet szépen menni a csónakkal, kajakozni. Szóval sokszor be se kell fizetni ahhoz, hogy lásd az óceáni élőlényeket, mert mi a saját erkélyünkről láttunk vagy 5 delfint, hogy ott ugráltak közel a parthoz, biztos ők is élvezték a hullámokat, és ezért összegyűltek. Most megmutatlak én téged. Most engem nézzetek, ahogy itt vagyok a vízbe. Előbb jó felcsapott ide a térdemig. Ugye, mert én beljebb voltam végig, mint a Merci. De neked rövidebb is a nadrágod. Hát jól van. De aztán te is eláztál már, jól van akkor. Itt ilyen feketés a homok, nem olyan szép, fehér, ilyen púderszerű, mint a Siestán, de igen, nem hiába az szép. A number one beach itt az Egyesült Államokban. Igen, valóban az a legszebb. Azért piros zászlós ez a beach itt, és nem sokan vannak benne a vízbe, inkább itt a vízparton vannak, napoznak, viszont gyönyörű szép, annyira szép, kék színű a víz. Most már így eltelt egy kis idő, most már nem érzem hidegnek én se. Szóval megy be a szélszörfös, nézzétek meg a vízbe, az óceánba,
és ez az időjárás pont erre a sportra alkalmas. Nézd! És itt vannak ezek a kis szaladgáló madarak, ezek is tök aranyos. Közben így ilyen hangot adnak ki. Na, szóval bement a csávó, és oda néz, már megy is. Már megy is. I was born to be this high, born to be this high, born to be this high, my friend. Won't you come up here to my altitude, yeah, you, 'cause I always liked you. I wanna share this view, I wanna share this view with you. We're never coming. Megálltunk West Palm Beach-en, hogy megnézzük ezeket a hatalmas nagy jachtokat. Nézzétek meg, hogy milyen sok van, mennyi gazdag ember élhet itt. És lehet is látni a környéken, hogy rendezett a fű, le van nyírva az összes bokor a környéken, és lehet még azt is látni, hogy a jachtokon, néhány jachton dolgoznak az emberek, gondolom, hogy takarítják őket, és igen, hát ezen a környéken is végig így Miami felett a gazdagok laknak, a gazdagok élnek. Mi csak itt ülünk a padon, ámulunk és bámulunk. Csak eljátszottam a gondolattal, hogy milyen lenne, hogyha az egyik jacht az enyém lehetne. Csak felhúznám a horgonyt most, és a naplementébe kihajóznék, de szép lenne. És mennyivel jobb így egy ilyen környéken sétálni, mint félni attól, hogy kirabolnak. Már voltunk már olyan környéken is, és most is fogunk nektek olyan környéket mutatni. Annyira nem várjuk. Én erre mindig azt szoktam mondani, hogy az ember alakítja ki a saját környezetét, és abban él, de hát mi nagyon szeretjük a szép környezetet, és ahol mi is lakunk, ott is szép, és teszünk is érte, hogy szép legyen. Menjünk, ezért még dolgoznunk kell. Hát, kéne. Már itt a Wynwood városrész Miamiban, ez egy vibráló éjszakai városrész, gyönyörű szép graffitikkel, művészeti alkotásokkal a falakon, és most ide jöttünk ezt megnézni, jártunk már itt 2 évvel ezelőtt, akkor nappal, most pedig az esti életet szeretnénk nektek megmutatni. Gyertek velünk! Wynwood városrész Miami kulturális és művészeti központjaként működik, divatos éttermek és nagyon hangulatos bárok találhatóak itt. Az összes utca be van kamerázva nem csak a graffitik miatt, hogy megóvják őket, hanem a mi biztonságunkért is, hiszen a városnak ez a része annyira nem biztonságos, de elég sok rendőr járőrözik itt, hogy ránk vigyázzanak. Rengeteg latin-amerikai él itt a városban, sok kubai, és jellemzőek inkább ezek a latin meg kubai bárok ezen a városrészen is, és sokan még nem tudnak angolul sem. Itt pedig mi meglepő, hogy egy fagyizó működik, fagyi tematikájú graffiti van a falon. Nézzétek meg, milyen fasza.
Megérkeztünk South Beachre, ez Miaminak a történelmi városrésze, itt vannak az Art Deco épületek, és szintén egy vibráló része a városnak. Miami történelmi negyedében sétálva a 20-as, 30-as és 40-es években érezhetjük magunkat. Ez a terület több mint 800 védett épülettel rendelkezik, amik szép pasztelszínekben pompáznak. És este neonfényekkel világítják meg őket, mint például most. Ez a rész nem csak az építészet szerelmeseinek kínál felejthetetlen élményeket, hanem mindenki másnak is, aki csak szeretné megcsodálni ezeket az épületeket, és élvezni egy kicsit ezt a Miami hangulatot. Most vasárnap van, és azért van ekkora hatalmas nagy élet itt a városban, mert ma van a Super Bowl, ugye ez itt Amerikában a legnagyobb sportesemény, és ilyenkor rengetegen nézik és gyűlnek össze így. Itt még a levegőben is érződik az a híres szabadságérzet, hiszen sokan rágyújtanak egy kis zöldikére. Ez a ház itt mellettem pedig Versace-nak a háza volt. Ezt már elmondtuk egyik előző videónkban, hogy milyen drága medencét csináltatott itt magának, és hogy mi volt az élettörténete. További ikonikus hotel, illetve épület a Starlight Hotel, a Boulevard Hotelnak az épülete, és a kékkel megvilágított, a GTA-ban is résztvevő Colony Hotel. Az elvetemültek ide a rooftopra mennek fel, és a falra kivetítve nézik a meccset. Ez a Breakwater épülete az egyik legszebb ikonikus példája az Art Deco építészetnek, illetve mindjárt megmutatjuk, hogy még melyik épületek. Fantasztikus újra itt lenni, és annyira ikonikus ez a hotel, hogy szinte minden Oceans Drive-os fotón megtalálható. És az amerikai reggeli. Hello! Utolsó nap, eddig minden nap ettünk avokádót, úgyhogy ez most se lesz másképp. Lemértük már a két nagy bőröndöt, pontosan 23 kilók. Kiszámoltuk, mindig visszük magunkkal ezt a bőröndmérleget, hogy lemérjük előtte, úgyhogy indulás. És ez volt itt Miamiban az utolsó szállásunk, ami egy apartman volt, konyhával, kis szekrénnyel az ajtó mögött, és egy ilyen fürdőszobával. Ahogy beljebb merészkedünk a város szívébe, szembe találhatjuk magunkat egy kevésbé fényűző Miamival. Itt sem minden a fény meg a csillogás, ahogy minden nagyvárosban vannak itt hajléktalanok és kevésbé gazdag részek. Itt Miamiban körülbelül 4000 hajléktalan él az utcán, de még ez mindig kevesebb, mint az előző években, ugyanis 3%-kal javultak a mutatók. Itt a városvezetés igyekszik a hajléktalanokat eltakarítani az utcáról, és különböző segélyszervezetek segítenek nekik. Minden embernek van egy története, soha nem tudhatjuk azt, hogy ki miért került az utcára. Ezért is fontos akár nekünk is a segélyszervezeteket támogatni. Lehet, hogy valaki balesetet szenvedett, és nem tudta kifizetni az egészségügyi számláit, lehet, hogy valakinek banki hitele volt, és azt nem tudta fizetni, túlköltekezett, ugye ez itt egy nagyon jelenlevő probléma az Egyesült Államokban. Lehet, hogy valaki elkezdett inni, vagy kábítószerekhez nyúlt, és azért vesztette el a munkáját, senki nem tudhatja, hogy mi történt vele. Az egyik nap még jó életed van, a másik nap pedig 180 fokos fordulatot vesz, és elvesztesz mindent. Mindenkinek megvan ugye a napi problémája, az itt az utcán élő embereknek, nem csak itt Miamiban, hanem világszerte, az élelem, az egészségügy nagy kihívást jelent. És természetesen ezeknek az embereknek is szükségük van törődésre, de sokan már az alkoholhoz vagy a kábítószerhez nyúlnak az utcán élve. Sok ember már az italhoz vagy a kábítószerhez nyúl, hogy ne is vegyen tudomást arról, hogy milyen nyomorúságos az élete, és nem fogadják el a törődést, és azt, hogy segítsenek nekik. Pedig tudjuk, hogy nagyon sok jótét lélek van ezen a világon, és nagyon sokan próbálnak a helyzetükhöz mérten segíteni ezeknek az embereknek.
És akkor így az utolsó pillanatokra hagytuk Miami Beachnek a megnézését. Már nagyban készülnek itt a háttérben a 14-től induló hajós fesztiválra, és itt rögtön a zöld övezet mellett, az Ocean Drive mellett van egy rész, ami nagyon le van taposva. Itt tudnak az árusok, az autók, a golfkocsik közlekedni, és itt felállítani ezeket a pavilonokat. Itt pedig a Miami Beach és az óceán. Nézzétek meg, milyen gyönyörű a víz. Ma igazi strandidő van, 30 fok és 80%-os páratartalom. Most éppen a napot eltakarja egy bárányfelhő, de ez nem szegi ennek a rengeteg embernek a kedvét, aki ide lejött a Miami Beachre, és ebbe a gyönyörű, szép, kékszínű óceánba megáztatja magát. Ezzel a résszel pedig lezárjuk az utazásunkat. Remélem, hogy annyira élveztétek, mint mi a történetek mesélését. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, és reméljük, hogy a következő utazásunkkor is velünk fogtok tartani. Ide is fogunk még jönni, most már tudjátok annak is az okát, hogy miért. Ne felejtsétek el lájkolni a videóinkat, ne felejtsétek el feliratkozni, és a kolompot se felejtsétek el megnyomni. Ígérjük, a következő utazáson is találkozunk. Sziasztok, ciao ciao! Can't stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart. You're still here though we're apart. I'm seeing your face in my dreams. I can't escape you. Like a movie on repeat.